Beszélgetünk egy hagyományőrzővel egy olyan rendezvényről, amely igazából nem csak a hagyományőrzésről, hanem egy korszak megjelenítéséről is szól. Mondhatjuk akár azt is, hogy ha a Katonai Magazin témájához, vagy a hagyományőrző csapatok bemutatásához szeretnénk hűek maradni, mint ahogy ezt már eddig is tettük, akkor Kis Dávid neve már ismerős lehet hallgatóinknak, az MNMH ejtőernyős felderítő katonai hagyományőrző baráti kör vezetője ő, akivel beszélgettünk már hagyományőrzésről, felderítő fegyvernemről, illetve karácsonyi adakozásról, illetve adománygyűjtésről és rászoruló gyerekeknek. Most azonban egy olyan megjelenésről beszélgetünk majd, amely április 13-án Zsámbékon lesz, az egykori szovjet rakétabázison, és a felderítő fegyvernem, valamint az egykori terrorelhárító szolgálat hagyományait igyekeznek megjeleníteni. Egy olyan komplex formában, amely ugye nem csak hadtörténeti érdekességeket próbál meg bemutatni, ahogy azt már mondtam az elején, hanem egy teljes korszakot igyekszik átölelni, akár a civil életből, vagy pedig a gépjárművek vonatkozásában is. Most viszont egyenlőre maradjunk a katonai hagyományőrzésnél. Ez az április 13-a Zsámbék miért fontos egyrészt a hagyományőrzés szempontjából, másrészt pedig a baráti kör életében? Azzal indítanék, hogy miért fontos nekünk a baráti körnek, mert tulajdonképpen a fegyvernem szempontjából maga a dátum nem bír olyan jelentőséggel, ami miatt mi konkrét évfordulót ehhez csoportosítanánk, viszont sikerült olyan nagyon jó kapcsolatot kialakítanunk a szovjet veteránjárműves barátainkkal, ami tovább gondolásra érdemes utakat nyitott meg. Tehát tulajdonképpen ezzel, hogy mi a szovjet járművesekkel összekerültünk, ezen a rendezvényen és összekerülünk Zsámbékon, ezzel tulajdonképpen elindítottunk egy olyan folyamatot, aminek remélhetőleg az lesz a vége, hogy mind a civil, mind pedig a katonai életét Szolnoknak, hiszen ez egy szolnoki illetőségű veteránjárműves közösség, be tudjuk mutatni, és ezzel Szolnok városának a hagyományőrzésébe is bekapcsolódhatunk, ami a baráti körnek egy nagyon régi vágya. Hogyan lehet bekapcsolódni egyébként veteránjárműves találkozóba katonai hagyományőrző egyesületként, baráti körként? Nagyon egyszerűen meg kell találni azokat az embereket, akik vevők erre az ötletre. Szerencsére nagyon gyorsan sikerült a veteránjárművesek vezetőjének, ifjabb Kánya úrnak a segítségét megtalálnunk, akinek nagyon tetszett a mi komplex kiállítási ötletünk, és tulajdonképpen most is ott tartunk ebben a pillanatban, hogy folyamatos napi szintű ötletelések történnek arról, hogy mi lenne a jó, mi lenne a rossz, mit kéne még hozzátenni, milyen technikákat vonultassunk még föl, amivel az ő kiállításukat még színesebbé tesszük. Tehát tulajdonképpen itt két különálló kiállítás egybeforrásáról beszélhetünk, ami azért érdekes, mert ilyen tudomásom szerint Magyarországon még nem történt, hiszen a veteránjárművesek is egy külön közösség, a katonai hagyományőrzők is egy külön közösség, és egy harmadik közösség a veterán katonai járműves hagyományőrzők csapata, de most úgy látszik, hogy ez a három fúzióba kerül. Ez talán egy olyan első lépés, amit továbbiak követnek, de ez még csak egy remény. Akkor maradva a katonai vonalnál, a baráti kör mivel készül az április 13-ai zsámbéki találkozóra? Van-e kimondottan egy adott évtized vagy pár év, amit felölel majd a bemutató, vagy pedig egy sokkal komplexebb bemutatóra készülnek? Alapvetően létszámunk, felkészültségünk és a korszak ismertsége, közelsége miatt az 1980-as évek mindenképpen súly fölénybe kerül, de ugyanúgy be fogjuk mutatni az 1950-es, 60-as, 70-es éveket is. Tehát tulajdonképpen igyekszünk majd minden egyes katonai hagyományőrzőnket egy másfajta egyenruhába, ha nem is más korszakba, de más szakbeosztású katonát felöltöztetve megjeleníteni. Sőt, tulajdonképpen lesz egy olyan próbálkozásunk is, ami először a legelső rendezvényünkön Tapolcán indult el. A Komondor terrorelhárító szolgálat eredeti egyenruhája itt lesz megtekinthető először a nagy közönség számára ilyen formában. A teljesség igénye nélkül mi az, ami már most tudható, hogy megjelenítve lesz? Szinte biztos, hogy golyószórósunk lesz, hiszen nemrég sikerült hozzájutnunk egy új hatástalanított golyószóróhoz, ezzel már két ilyen típusú fegyver is a gyűjteményünk részét képezi, ezek RPD típusú golyószórók, természetesen hatástalanítva, teljesen visszaalakíthatatlan és igazolással rendelkező darabok, tehát legálisan tarthatóak. Ezt azért szögezem le, mert nagyon sokszor összekeverik egyébként a rendezvényünk látogatói is ezeket a fegyvernek látszó volt fegyvereket valódi éles fegyverekkel, és itt szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy nem gyilkosok vagyunk, és nem is fegyvermániások, bár van, aki ezt máshogy gondolja. Alapvetően a golyószórós mellett biztos, hogy megjelenik a rádiós, az is biztos, hogy a csapatfelderítőkre is hangsúlyt fogunk fektetni, hiszen az 50-es éveknek az ejtőernyősök mellett ők az igazi nyertesei tulajdonképpen egyenruházat, felszerelés minden terén. Ezen belül szeretnénk minél szélesebb spektrumon dolgozni. Az is megtörténhet, hogy az 50-es évekből is
egy alapfelderítő lövész jelenik meg a 60-as évekből is, a 70-es évekből, a 80-asból is. Ez mindig attól függ, hogy a baráti kör tagjai milyen felszereléseket tudnak összeállítani. Ez még megbeszélés tárgyát képező, hogy ki mit szeretne egészen pontosan bemutatni. Az is megtörténhet, hogy cserélgetjük a rendezvény során egymás között a felszereléseket, így tulajdonképpen fél óránként másfajta felderítővel lehet majd fotózkodni és találkozni. Tekintsük már be egy picit a kulisszák mögé, hiszen elhangzott az, hogy a baráti kör tagjai is vetélkednek azért, hogy most akkor ki milyen korszakot jelenítsen meg, ki milyen ruhában legyen. Ki öltözik mondjuk csapatfelderítőnek, mélységi felderítőnek, ki az, aki az RPD golyószórót cipeli, vagy akinek mondjuk egy rádió van a hátán? Alapvetően azt szokta meghatározni, hogy ki az utolsó, aki azt mondta, hogy én szeretném vinni a rádiót. Ő lesz az első, aki viszi a rádiót. Utána pedig aki a leggyorsabban hozzájut az eszközhöz. Tehát alapvetően nincsen olyan szintű vetélkedés, hogy közöttünk, hogy ki jut hozzá egyes felszerelési darabokhoz, hiszen alapvetően mi statikus kiállításra készülünk itt is, asztalra fogjuk kitenni ezeket a tárgyakat, viszont amikor esetleg bemutatásra kerülnek, akkor nyilván felszerelünk egy adott embert ezzel az eszközzel, ezzel a szakfegyvernemi jellegű történettel, és úgy indítjuk el a bemutatót. Mélység, illetve csapatfelderítő mint fogalom is meghatározásra került. Itt egy mélység és egy csapatfelderítő között mi a különbség? Egy mélységi felderítő a front mögött mélységben dolgozik. Az ő feladatuk mindig specifikus, általában önálló csoportokban dolgoznak. Ez a legnagyobb létszámban 8 fős csoport, ami olyan szakfeladatot lát el, ami egészen a rendszerváltásig abban merült ki, hogy az ellenséges atomfegyvereket, az ellenséges tömegpusztító fegyvereket lokalizálja, adott esetben azoknak a működtetését késleltesse, vagy azoknak a pozícióit elfoglalja, tehát az indító helyeket elfoglalja. Maga a csapatfelderítő feladatában és felszerelésében nem sokban különbözik a mélységi felderítőtől, talán csak annyiban, hogy az ő információszerző tevékenysége és az ő diverzáns tevékenysége egy adott csapatnak, egy adott mondjuk egy hadosztálynak vagy egy frontszakasznak az ellenséges mozgására korlátozódik, tehát nem mennek be mondjuk 200-300 kilométeres mélységbe az ellenséges vonalak mögé, csak csupán 20-50 kilométerre közelítik meg az ellenséges hátországot, vagy éppen magáról a frontról gyűjtenek adatokat azzal a céllal, hogy a saját csapatokat, a saját helyben lévő csapatokat, tehát hadosztályt, ezredet, zászlóaljat ellássák ezzel az információval. A magyar néphadseregben minden egyes hadosztálynak volt egy külön önálló felderítő egysége, tulajdonképpen egy zászlóalj szintű egység, akik a hadosztály alárendeltségében tették meg, vagy fejtették ki ezt a feladatot. Emellett pedig ezekben minden egyes ilyen felderítő alakulatban, zászlóaljban általában létezett egy mélységi felderítő század, akik képesek voltak adott esetben mélységi felderítő feladatot is ellátni, hogyha a szükség így kívánta. Kevés a különbség a felszerelésük között, de ezek szerint nyilván vannak olyan látható dolgok, amely mondjuk egyenruházatban, fegyverzetben vagy egyéb málha felszerelésben megmutatkozik. Melyek a leglátványosabb ilyen elemek, amelyet, ha mondjuk két hagyományőrzőt egymás mellé állítunk, akkor rögtön meg lehet mondani, hogy na ő egy csapatfelderítő, ő pedig egy mélységi felderítő, ha már az ember egy picit jobban belássa magát a témába. Alapvetően a leglátványosabb a fejfedő, hiszen a mélységi felderítők az egyik leglátványosabb kihelyezési módot, az ejtőernyős kirakást választják nagyon sokszor. Emellett képesek vízen, szárazföldön, járművön, gyalog, igazából a föld alatt is közlekedve átjutni az ellenséges vonalakon, míg a csapatfelderítőknek nem feltétlenül szükséges az ejtőernyős szakképesség. Tehát tulajdonképpen ők magát a bocskai sapkát hordják, vagy az azelőtt hordott pilotkát. Tehát tulajdonképpen igazából 1975-től különböztethető meg élesen a csapat és a mélységi felderítő, amikor a zöld barett megérkezik a mélységi felderítők ruhatárába, és mai napig nem kopik ki. A mélységi felderítők, illetve a csapatfelderítők egyenruházata egységes volt? Vagy mind a ketten kapták ugyanazokat az egyenruhákat, csak a fejfedő volt a különböző? Alapvetően ugyanabból a raktárból szerelkeztek föl, tehát tulajdonképpen az 1951 mintájú álcázó kezeslábas nagyon sokáig mindkét szakfegyvernemnek a meghatározó ruhadarabja volt. Emellett nagyon fontos és érdemes megjegyezni azt, hogy a szolnoki 34. önálló mélységi felderítő zászlóalj, tehát a 3100-as egység, az MN 3100, a mai Bercsényi László különleges műveleti zászlóaljnak a jogelődje,
és annak a katonái mindig is különleges elbírálás alá esett egyenruházat szempontjából. Nagyon sok volt náluk az úgynevezett házi barkács, vagy csapaton belüli átalakításból született egyenruha. Rengeteg ilyen fényképet kaptunk pont a napokban, ahol olyan egyenruhákat látunk ezeken a mélységi felderítőkön, ami egyetlen szakkönyvben, egyetlen utasításban sem szerepel, viszont a katonák esküsznek rá, hogy rajtuk van, a képek alapján tényleg rajtuk van, és kiderül, hogy mondjuk ők varták össze 2 vagy 3 ilyen zubbonyból, mellényből, sisakból, ami éppen a kezükbe került, a saját igényeik szerint. Tehát tulajdonképpen a mélységi felderítők öltözködése ebből a szempontból rugalmasabb. Ezekből látható egyébként valami majd most a zsámbéki megjelenésnél? Van már valami ilyesmi a gyűjteményében a baráti körnek? Nagyon reméljük, hogy több ilyen eszközzel is bővül a gyűjteményünk, a napokban bővült is, a napokban, hetekben pontosabban bővült is pár ilyen darabbal. Nyilván nem szeretném lelőni a poént, hogy mik ezek a darabok. Annyit szeretnék róla mondani, hogy az országban máshol így nem látható, mivel, mint említettem, ezek nagyjából és egészében házi barkácsolt darabok, nagyon ritkán kerülnek gyűjtők kezébe. Ezek mind egyedi, tulajdonképpen kézzel készített, kézműves katonai termékek, ha lehet így mondani. Így mindenképpen igen a válasz a kérdésre, zsámbékon lesznek ilyen kézzel készített darabok. A Komondor terrorelhárítási szolgálat egyenruhája is most zsámbékon fog idézőjelben debütálni. Milyen egyenruhát kaptak az akkori kommandósok? Alapvetően erre akkor 1978-ról beszélünk egészen pontosan. Nem volt még elfogadott doktrína. A szovjetektől nem kaptunk erre utasítást, utalást, hogy hogyan kell kinézni egy terrorelhárítónak, tekintve, hogy náluk sem léteztek ezek a szakcsapatok. Viszont a felderítők itthon már léteztek, a mélységi felderítők és csapatfelderítők is, így tulajdonképpen az ő egyenruházatukat vették át valamilyen szinten a komondorosok, azzal a megkötéssel, hogy a BM raktáraiból szerelkeztek fel. Tehát alapvetően egy komondor terrorelhárító operátornak mai szóval a felszerelése megegyezik egy posztos rendőrével, de emellé érkezik még meg a tölgymintás álcázó kezeslábas, az 1987-ben bevezetett kék színű rendőrsapka, amit nagyon sokan ezred sapkaként definiálnak, hiszen nagyon-nagyon exkluzív a komondor szolgálathoz kapcsolható ruhadarabról van szó. Emellett tulajdonképpen minden felszerelésük megegyezik a rendőrségnél máshol alkalmazottal. Nagy számban használták a mélységi felderítők 1987 mintájú ejtőernyős egyenruházatát is, sőt az 1965 mintájú fekete harckocsizó overallokat és kétrészes gyakorlóöltönyöket is nagyon-nagyon szerették használni. Ami még érdekesség a komondornak, hogy nekik készült külön egy saját bakancs, ezeknek a felhasználhatóságáról megoszlanak a vélemények a rettenetes és a borzalmas között a skálán, úgyhogy ezekből nem is maradt darab, ezeket azonnal kihajították egy hét után, 1 vagy 2 hét után. Ezek igazi gyűjtői objektumok, sajnos még nekünk sem sikerült találni, viszont ami még nagyon igaz a komondorra, fokozottan igaz a komondorra, tehát ha mondtam, hogy a mélységi felderítők barkácsolnak, akkor a komondornál a határ a csillagos ég. Én az eddigi 4-4,5 éves gyűjtésem során láttam már mindennel összevarva, szétvarva, átalakítva, szegecselve. Egyetlen fontos irányelv létezett, a kényelem és a felhasználhatóság. Igazából sárból várat építettek a fiúk, hiszen tulajdonképpen olyan egyenruházatot kaptak, ami katonai felhasználásra készült, és nem terrorelhárító városi körülmények közé, harci körülmények közé, tehát egy másik elvárásrendszerbe kerülő darabokat. Fegyverzetben volt náluk valamilyen különbség? Fegyverzetben nagyon érdekes képet mutatott a Komondor terrorelhárító szolgálat, hiszen alapvetően a rendőrségnél rendszeresített PA63-as oldalfegyvert pisztolyt kapták, és az AMD 65/5 géppisztolyt, korabeli nevén géppisztolyt, mai nevén gépkarabét rendszeresítették náluk, ami azért érdekes és meglepő, mert tulajdonképpen egyik fegyver sem antiterror feladatokra kifejlesztett darab. Ezek mind katonai fegyverek? Ezek abszolút mind katonai fegyverek, katonai célra kifejlesztett lőszerrel, katonai célra kifejlesztett mechanikával. Ezek nem feltétlenül alkalmasak terrorelhárító feladatokra. Sokkal erősebb a lőszerük, sokkal robosztusabbak, ezek frontfegyverek, katonai fegyverek. Emellett a Komondor terrorelhárító szolgálathoz nagyon gyorsan bekerültek a Beretta géppisztolyok. Tulajdonképpen nem titok ma már Magyarországon, hogy akkoriban terrorista üdülőhelyként működött az ország, és vannak erre a szolgálaton belül legendák, hogy Carlos hozta be az országba ezeket a fegyvereket, amiket lefoglaltak, majd miután rájöttek, hogy ez a mennyiség ez jól használható lenne a Komondor terrorelhárító szolgálatnál is, akkor kiadták a szolgálatnak. Emellett a Komondor operátorai, maradva ennél a terminusnál,
nagyon-nagyon szerették a Scorpio, a csehszlovák Scorpio gyártmányú géppisztolyokat, hosszú és rövid tárral is használták ezeket a fegyvereket. Alapvetően egy Commodore operátor, tehát éppen emiatt inkább rövid géppisztolyokkal, pisztolyokkal lehetett látni harcba menni, de ugyanúgy használták például az AMP-69-es puskagránát kilövésére is alkalmas gépkarabét, könnyggázgránátvetésre, kábító, tehát mindenféle bódító gázgránátok kilövésére, sőt adott esetben páncélozott célok leküzdésére is. Hiszen, mint mondtam, a Commodore terrorelhárító szolgálatot felállításakor nem igazán tudták hova sorolni, így igazából minden létező képzést megkapott, ami akkor a magyar néphadseregben és a testvéri és baráti országok fegyveres erőinél létezett. Viszont tulajdonképpen olyan túlszhelyzet még nem volt, ahol rendőri erővel ezek a keleti blokkos vagy varsói szerződés országok felléptek volna, így jobbára ezek mind különleges műveleti vagy mélységi felderítő diverzáns képzések voltak, így a legtöbb volt operátor arra panaszkodik, hogy a karrierje elején teljesen használhatatlan dolgokat tanult meg. Érdekesség még, hogy a kiképzésük során nagyban támaszkodtak a saját intuíciójukra, aminek nagyon sokszor az éppen az országba beözönlő nyugati akciófilmek voltak a saját táptalajai, tehát úgy kell elképzelni, hogy egy operátor szolgálata után hazament, megnézett egy akciófilmet, mert ezek az emberek nyilván civil életben is érdeklődtek a hivatásuk iránt, tehát megnézett egy akciófilmet, abban látott egy érdekes mozdulatot, mozdulatsort, valami olyan csapatmozgást vagy egyéni mozdulatot, amit meg lehet csinálni. Másnap szolgálatot fölvette, bement a gyakorlótérre, és azt mondta a parancsnoknak, hogy főnök, van egy új ötletem, próbáljuk ki. Nyilván nem mondta el, hogy ezt most a Rambo melyik részéből lopta el, de így tulajdonképpen kipróbálásra és valamilyen szinten adaptálásra is kerültek ezek a rendszerek. Azt hiszem, hogy a Commodore terrorelhárítási szolgálatról fogunk még hallani itt a Mundérban a közeljövőben. Maradva viszont Zsámbéknál április 13-án, tehát lehet találkozni az MNMH ejtőernyős felderítő katonai hagyományőrző baráti kör tagjaival, a mélység, illetve csapatfelderítő fegyvernemek bemutatásával, valamint szovjet veterán járművekkel, illetve katonai veterán járművekkel is. Április 13-án éppen ezért érdemes elmenni Zsámbékra, akár családi programként is. Én Kis Dávidnak, az MNMH ejtőernyős felderítő katonai hagyományőrző baráti kör vezetőjének köszönöm a beszélgetést. Köszönöm szépen a lehetőséget.